A mai napon megkezdtünk egy egyeztetés sorozatot, amely két körből fog állni. Az első kör az, amikor a megyében a meghatározó feldolgozókkal egyeztettünk a várható termésmennyiségről, az elképzeléseikről. A következő körben a termelőkkel és azokkal a tészekkel fogunk leülni, akik szintén meghatározók a megyében, és ezt követően kívánjuk kialakítani az álláspontunkat. A feldolgozók közül itt van Szigeti Zoltán úr az Agrona képviseletében. Én arra kértem, mint a megyében vagy országosan meghatározó feldolgozó kapacitás birtokosa legyen itt, és amennyiben van kérdés, ő is el fogja mondani, amit gondol ezzel kapcsolatban. Engedjék meg, nekem nem szokásom, de tegnap a megyében volt egy sajtótájékoztató, és mielőtt bármit mondanék a mai megbeszélésről, hogy reagáljak rá, mivel megszólítottak. És a következőt szeretném elmondani. Mindenki tudja, hogy miről volt szó. A Jobbik Magyarország Nyíregyházán tartott egy sajtótájékoztatót, és itt az almaárak vonatkozásában kezdett egy számháborút, ami nem vezet semmi jóra, mert ezek a szakmai egyeztetéseket, amelyeket mi folytatunk, pontosan azért történik, hogy ugyanúgy próbáljuk levezényelni ezt az évet, mint a tavalyi évet. Én azt gondolom, hogy Apáti István és a Jobbik Magyarország felébredt Csipke Rózsika álmából, és rájöttek, hogy az elmúlt három évben semmit nem tettek a magyar vidékért és a magyar termelőkért. Mi pedig 2008 óta, sőt, ha előrébb megyünk, 2007 óta, amikor a fagykár volt, minden évben egyeztetünk az ágazat szereplőivel. Ha nem egyeztetünk, akkor blokádot szervezünk, vagy tüntetünk, tehát minden évben igyekszünk valamilyen úton, módon megállapodni a megye meghatározó feldolgozóival. Hál' Istennek 2010 óta Szigeti Zoltánnal, illetve másokkal is olyan kapcsolatunk van, hogy minden évben tárgyalóasztal mellett tudunk ebben a kérdésben szakmailag egyeztetni. Én azt kívánom üzenni minden politikai pártnak, hogy a tárgyalóasztal az nyitott, tehát mindenkit várunk a tárgyalóasztal mellé, és a tárgyalóasztal mellett el lehet mondani azt a véleményt. És ha igazán tenni szeretnének a magyar termelőkért, a magyar vidékért, akkor tegyenek, és ne üzengessenek. Mert az elmúlt három évben nem tettek. Én Apáti Istvánt 2007-től 2013-ig egyetlen tüntetésen, egyetlen megmozduláson sehol nem láttam. Örülök neki, hogy most már ő is ért az almához, ebben a megyében nagyon sokan vannak. Zárójel bezárva. A mai nap az összes feldolgozóval, aki a megyében jelen volt, igyekeztünk áttekinteni azt a helyzetet, ami várható körülbelül, és ebben jelentős segítséggel volt a Fruit Web szakmaközi szervezet Mártonfi Béla úr személyében, illetve az Agrárkamara Rácz Imre, illetőleg a feldolgozók, akik közül Szigeti Zoltánt kértem meg, hogy maradjon itt velünk, és tájékoztassuk a sajtót. A szakmaközi szervezet majd el fogja mondani röviden egy körülbelüli 500-570 ezer tonna termést becsül országosan. Ebből a megye körülbelül 300-350 ezer tonna, de ez már nagyon optimista. Ugyanakkor a megyei feldolgozók körülbelül 340 ezer tonnát kívánnak felvásárolni. Én azt gondolom, hogy aki a számokhoz ért, az nagyon jól tudja, hogy itt a számok majdnem, hogy így mondjam, passzolnak egymáshoz. Nem lesz olyan termés mennyiség, mint a tavalyi évben. Tavaly egy csúcstermés volt, nem lesz olyan mennyiségű. Ugyanakkor a szakközi szervezet álláspontja alapján az arányok úgy fognak alakulni, hogy az össz megtermelt alma 20%-a lehet étkezési alma, 80%-a pedig ipari alma. Ez még az időjárás függvényében változhat, de nagyon nagy elmozdulás nem várható. Ez a 20%, ez országosan olyan 114 ezer tonnát jelent, ami a belső fogyasztásunkra lesz elegendő. Tehát ezt a belső piac föl fogja venni, és még árakról mindig nem beszélünk. Majd árak vonatkozásában Szigeti Zoltán urat fogom megkérni, akik már ugye elindították a szezont,
és szerintem ő választ fog adni Apáti Istvánnak, aki azt mondta, hogy én azt ígértem, hogy 30 forint alá nem fog menni az alma. Ha Zoli jól tudom, akkor 31-60 bruttó érkeztétek meg a szezont, így mondtad. De én még egyszer mondom, árakról nem kívánok beszélni, majd a kollégák ezt elmondják. Én egyet szeretnék ígérni valamennyi termelőnek, hogy folyamatosan a minisztérium fog egyeztetni a feldolgozókkal, az agrárkamarával, a termelőkkel és a szakmai szervezettel, plusz szeptemberben elindítunk ismételten egy országos almakampányt, kifejezetten a szabolcsi almát kívánjuk népszerűsíteni. Ugyanakkor a nem első osztályú almát a tavalyhoz hasonlóan egy vödrös alma akció keretében fogjuk a láncokhoz elhelyezni. Ez tavaly is nagyon jól sikerült. A láncokkal ugyanúgy, mint a dinnyében vagy a megyben fogunk egyeztetni. Én azt gondolom, hogy a Vidékfejlesztési Minisztériumnak a feladata az, hogy a termelők érdekében eljárva igyekezzen a lehető legjobb pozíciót kiharcolni a termelőknek. Ugyanakkor én azt gondolom, hogy itt vannak olyan piaci mechanizmusok, amelyet figyelembe kell venni. A sűrítmény ára mindig meghatározza az ipari alma felvásárlási árát, de ebben megint majd Szigeti Zoltán urat fogom megkérni, hogy mondja el az álláspontjukat. Én egyet tudok ígérni, hogy folyamatosan egyeztetünk, folyamatosan fogunk tárgyalni mindkét oldallal. Én azt gondolom, egyébként csak egy oldal létezik, akik itt megpróbálják a termelőket és a feldolgozókat szembeállítani, azok nagyon rossz úton járnak, mert itt mindenki egy oldalon van, itt mindenkinek megvannak a szerződéses partnereik, az Agranának, a BRICS-nek, az ESZAT-nak, és mindenki ugyanazzal a termelői körrel dolgozik, és mindenkinek az az érdeke, hogy a termelőknek minél többet tudjanak fizetni ebben a körben.